A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Csabi még nincs itt a rendezvényen, mert éppen hőmérsékletet. Miért, hol tartunk? 23 foknál. Hoppácska, azért 3 fokkal fölment egy óra alatt. Pedig a napot... Egy hét alatt te. Persze. Ja. Pedig a napot nem láttam. Érdekes autók vannak itt velünk, és itt az érdekest arra utalok, hogy az egyik az nagy, a másik viszont jót fog menni. A nagyjal fogunk kezdeni, ami egy REM, amit a Petrányi Autónak köszönhetünk, akik most már behozták a Dodge-ot és a REM márkát újra Magyarországra, tehát a REM-et nem újra, hanem először a Dodge már régebben volt, aztán és most jön föl, mint a talajvíz, és Szabolcs barátunk rögtön hozott egy ilyen, hát, minek hívjam ezt? Pusztító. Pusztító? Egy ilyen kellemes pick-up. Igen, egy ilyen városi parkolós autó, kellemes pick-up. El kell mondanom, hogy ez megint egy olyan autó, amit a Csabi a forgatás előtt, tehát nehezen tudtunk elkezdeni forgatni, mert ami tetszik neki, azzal úgy elmegy, kirándulgat, körülnéz. Ez olyan szintig volt, ez kivitte, megmutatta az asszonynak. Az nagyon veszélyes, mert akkor mindig venni akar belőle, hogyha már az Adri engedélyét kéri. Úgyhogy hozzád fordulok. Tetszik, én szeretem eleve az amerikai ilyen különlegességeket, főleg azért manapság ez unikum, egy ilyen jó kis V8, bár ugye múlt héten voltam jó kis V8-as Touareg, az is tök jó volt, de ugye itt is a oldalára is van írva, hogy V8-as, igaz, az másra utal. Mindenesetre 5,7 Hemi, 401 lóerő ebbe a kivitelbe, de szerintem egy ilyen pick-uphoz azért az is elég lesz, úgyhogy tök jó egyébként. És nem mondhatjuk, hogy nem volt ellenfele, mert volt. Igaz, hogy borzalmas gumin, ezen legalább egy kicsit jobb gumi van, vagy legalábbis ide jobb. Meg ez összkerékhajtás. De hogy volt? Tehát mentünk már ilyen szörnyekkel, lesz mihez hasonlítani. János, mit vársz tőle? Körbe találunk, és nem vágja le a sikánt. Tehát, hogy ő az, aki ilyenekkel mindig a kedvet érez. Hogy Eddig. Alapvetően tök jó, meg én azt gondolom, hogy tehát az, hogy kihaltak ezek az amerikai márkák részben Magyarországon, meg Európában, az szerintem jogos. Viszont az ennyire különleges autók, mint a REM is, meg ugye a Challenger, meg Charger, ugye mindenből gyakorlatilag a csúcsmodellek, azok szerintem mégiscsak jó, ha lehet kapni valamilyen úton, módon, úgyhogy számomra ez örömteli. És az, hogy pont a Petrányiék, akikkel meg amúgy is jóba vagyunk, ugye ez tényleg nagyon jó hír. Maga a kocsitól sokat egy versenypályán nem várok, viszont tényleg nagyon vicces ezekkel menni. Ugye a sima Hemi motoros, mivel mentem legutoljára a Győrbe. Dodge-al, és egyébként mentünk itt is 5-7-es Hemivel, csak akkor még az Dodge az is volt. utcán nekem, ahogy főleg, hogy magyaráztad mi, hogy mekkora, és milyen jó volt vele menni, utcán az tényleg egy tök jó autó volt. Tehát Jánosban van egy kis megalománia, azért legyünk őszintén. Nem, ahogy a nagy autókat nem szeretem, kivéve valamiért ezek tetszenek. Tehát ezek, ahogy futnak, nekem az úgy bejön. Mert sokkal inkább teherautóként gondolok rájuk, és egy teherautóhoz képest ez annyival sportosabb, meg annyival jobb élmény, meg nagyon csöndesek, nagyon jól reagálnak, tehát hogy olyan jó motor van benne, hogy egy európai pick-upban mikor tudsz ilyen motort választani? Soha. Tehát pont az, ami az európai pick-upokból nekem beindítod, és Brüsszelbe felkapcsolódik egy lámpa, bazd meg. Hát. Igen, tehát hogy ami nekem azokból hiányzik, pedig azok is már nagyon jó autók, hogy egy igazán jó motor legyen benne, az ebben benne van. Az, hogy még nagyobb, hát Istenem, el lehet húzni vele még nagyobb dolgokat. Hát állítólag Amerikában, vagy hát egyébként ez 5 tonnát tudna húzni, csak a itteni szabályozás miatt 3,5-re van vizsgáztatva, hogy ne kelljen hozzá a teherautós jogosítvány. Igen, viszont azt hogy húzza? Bárhogy. Keresztbe. 130-al keresztbe. Nem kell rá gumis a trélerre. Na játszátok le, ki kezdve. Ki kéne egyszer próbálni egy ilyen tesztet, nem? Hogy 3,5 tonnás van, baromi nagy dolgot, hogy elhúzni vele. Arrébb, igen, biztos, hogy el tudom. A Fast and Furious-ban hányszor láttuk, hát hogy el lehet húzni. Páncélszekrényt vagy. Ugye? Megint nőnye. Mondom, én nagyon rossz vagy mostanában. És mindjárt rábeszélem magát, hogy mehessen, és akkor... Menjek, belenéz a napba, menjek. Jó van, megyek. Jó van. Melegítesz? Mit? Vagy kell a Might Hybridnek a... Nem érzem. Nem. Szerintem mehetsz erőből. Ebben milyen Might Hybrid kéne, hogy... Várjál, ez a másik irányból könnyebb lett volna körbe menni. Szeretsz kirándulni. Emlékszem, amikor ezt teszteltük a garázsba, vagy hát ugye nyilván az elődjét. Mi meló volt nekem ebben azért beszállni? lehajló fellépő, igen. Kicsit menő. Ami igen, visszahajlik, ahogy. Igen. De a másik, ami nem tetszik, ott a Platón oldalt van egy box. Azt látod? Igen. Az felnyitott, belülről is lehet nyitni. De miért? Tehát, hogy ki tud abban, még egy gyereket se tudsz belerakni, tehát hogy belülről is. Hát vagy nagyon kicsit. Igen. Tehát,
bezárod a kutyádat, megtanítod, hogy kell belülről kinyitni, vagy? Megnézegettem itt ezeket a pick-up időket. Az X350-es Mercedes vezet 54 féllel. Az is tuningolt volt. Igen, és akkor az első olyan, ami méretben már stimmel, az az F150 Raptor, az 56700. Azt megfutjuk szerintem. Aztán a Shelby F150 az 57800, és a Dodge régi változata meg 59100. Tehát ilyen időink vannak. Egyébként én azt gondolom, hogy ezzel a gumival egész normálisat fogtok menni. Reméljük, igen. Összkerékhajtásba kell menni vele nyilván. Egy busznyi tengelytávja mondjuk, de... Amikor Szabolcs itt ment vele, melegítette, azért egyenesen arrébb megy ám gyorsan. Hát... Meg ha azért azt is tegyük mellé, hogy ez a Hemi blokk, ugye ez nem az, amit nagyon szét tudnál ütni, vagy... Nem. Azért ezek a örökkévalóságnak szólnak még. Igen. Ez ilyen amerikai feelingeket hoz nekem vissza mindig, amikor ilyet látok. Tehát, hogy hiába vagyunk a saját pályán, tehát Magyarországon, de ilyet én azért nem nagyon látok ilyet Európában, viszont Amcsiban meg ugye minden második autó ilyen. Gyakorlatilag a gyereket is ilyennel viszik kb. Abszolút. Iskolába. De ott akkora területek vannak, meg akkora utak, meg akkora minden, hogy ott nem is tűnik fel, hogy ilyen Igen. baromi nagy. Hát meg egyébként nagyon tágas, meg minden tényleg. Itt az meg mindenhonnan kilóg. Igen. Hogy beleült. Rajtprogram, Szabikám! Okos legyél! És 61, azért az első két adásnak a autóit leverte. Figyelj, most mondom, Csabi vesz egy ilyet. Ahogy megy vele, azon érzem. Vagy ez is erre széges gerjedni. autónak. Ez is jó lesz széges autónak, igen. Rá fog gerjedni erre a járműre. Meg hogy van hangja valaminek, ami megy. Igen. Belelkesedik az is. Persze. Ilyen ijegység lehet, hogy megáll. Igen. Mondjuk azért nincs nagy ijegység, mert most, nem fordultál be, akkor mi van? Átmentél egyenesen. Régen volt egyszer valamikor operatőrnek olyan ötlete, hogy pont ott átlóba beáll, hogy ő onnan veszi, mert az Igen. jól néz ki. Mondtam, hogy inkább ne. Ő. Hí, more! 95-tel megbátorodott. Megbátorodott, elég komolyan áthaladt a dolgokon. Új. Ez neked szép. Nekem tetszik egyébként. De ahogy mozog? Az inkább ijesztő. Igen, ugye? Jó, de ilyen autóval így életében nem kanyarodott még senki. Sőt, még a tesztelési ciklus alatt se. Se. Senkinek nem jutott eszébe. Nem, hogy ezt így kéne használni. Nincs akkora barom, mint mi. Igen. Na lássuk. Hát az 54 az nem lesz megint Nem, az nem. Milyen jó gumik szaga van neki. Időmérés, első kör, 54 másodperc, 350 000. Összidő, Leggyorsabb pickup, csak nem látszik. 42 másodperc, 584 000. Megyek vissza a szemészetre. És az X350, amit tuningolva hoztak, hogy az azt is megverte. Jesszus Mária! Belenézek, hogy Fordból. Két körön nézd már meg, hogy ott is megvan-e a pick-up vezetőhely. Meg bizony. Meg. Igen, 1.43, 3.86 és 1.4, ott még többet. Ott 8 tizeddel. Figyelj! Megveheted. Megveheted. János Unottan azt mondta, mert belementem a pick-upokba, hát azért az 54 az nincs, meg ugye az a legjobb idő a tuningolt X350 Mercedes. Igen. Na arra is rávett egy 2 tizedet, Hoppá. két körön meg 8 tizedet, pedig nem tűnt, jó egyenesben nagyon elment, de hogy egyébként Igen. nem tűnt olyan eszeveszettnek, tehát a méretosztályát, amiket eddig mentetek, azokat én 2-3 másodperccel vettem meg. Az durva. Nyilván ez köszönhető azért a guminak is, de milyen az élmény? Egyébként nagyon vicces, kicsit olyan volt, tudod, ilyen amerikai ilyen túlélő filmekben, itt, mit tudom én, manapság a rock például ilyen divatos szereplő, és így megmentjük a világot, és akkor mindig egy ilyen pick-uppal szoktak menni, így teljesen az az érzés vissza, hogy ez átmegy mindenen, bármin is. Kidobják repülőből, az se számítana, olyan érzésed van benne.
nem mentem át semmin egyébként, tehát Néztük, hogy rendes annyira voltál. kultúrát voltam, Szokatlan. mint ritkán. Még egy gólyát se ütöttem Hát azért itt el. a első kör végén az sikán nem nézett ki olyan Az, kultúráltan. az egész bátor volt, még a János is húzta magát. Igen, de közben meg tök vicces, tehát hogy Akkor jó. a bódé dülöngél össze-vissza. Tehát ebben nincs az az érzésed, mint a Touaregben volt, hogy meg sem mozdul, hanem mint egy téglát tologatná az aszfalton, és így elfordul. Itt érzed, hogy ez mozog, és mindenben még kettőt így bele rángatózik, de csinálja a dolgát. Jó felvezetés lesz az Alpinra. Igen, meg ezek szerint kettő- jó melegítés volt. Magas lesem dülöngélés. Teljesen tökéletesen más a két autó, úgyhogy élményre tök jó volt, és néha lenézel az egyenesbe, ez megy. Figyelj, lehet Ez ki megy. kéne minden vadászati kiállítás, úgyis most van, Ott- úgy sincs néző, legalább emiatt lenne. Autóztatunk Ja. egy kicsit De vele. tényleg? Nem, ott így átugrálunk néhány, csak van valami földtúrás. Vadászoknak ideális, nem? Ezzel János. nem, hogy a vadatútól éred, hanem az előző hetet is. Tehát, hogy Előbb érsz oda, mint a konkurens vadász, az Az biztos. biztos. Na ennyi? vadásszak. A fordulást, az nem az erőssége. Az nem. Lehet vele düsztelni? Hát 4VD autóba mentem, próbált ki 2 kerékkel. Figyelj, nagyon jót nevettem benne. Nagyon kemény. Az első sikán volt meglepő, mert amennyit szoktam általában így kormányon forgatni, azért még egyet át kellett fogni, hogy elforduljon, de tök jó pofa. Figyelj, Az, hogy jobbat megy mondjuk a Mercinek, ugye a Brabus Igen. tuning, akármi. Ja, erre utaltam, hogy ott V6. az úgy hozták, hogy ilyen pickup nincs még egy a földön. És egyenesbe ez megenni. És azt képzeld el, hogy csak 8 tizeddel lassabb annál az időnél, amit az SUV-k voltak ennél az 53 közepénél. Ugye az is nagyon fura. Tehát, hogy ez nem egy rossz idő, ez 54 Tudod mi a egy ekkora durva? autótól. Hogy az automatája is nagyon jól működött. Vállalhatón kapcsol. Soha nem volt benne hiányérzetem. Kerestem, hogy sportmód, akármi, semmi nincs. A menetstabilizátort lehet kikapcsolni. De tök jól működik az automatája, tehát hogy mindig, mondjuk persze ehhez kell egy nem túl nyomatékszegény motor is. Igen. Vagy legalábbis nem árt. igen. Tény, hogy nincs Ez óriási. kék lecsík, hogy most tölt-e, vagy nem tölt, de viszont megy. Nagyon menő, hogy a legjobb, Nagyon beteg. legjobb pickup. Basszusom. Néha ilyenkor az ember azt hiszi, hogy még úgy Mégiscsak van van élet, autózás. van élet így, Igen, a villanyon belül. így az elképzel, hogy igen, a hírek után, tehát hogy úristen, jó van, még valaki csinál autót is. Legfeljebb el kell költöznünk Amerikába. Ő hátsó kerékbe tolja? Szerintem ő próbálkozik hátsó kerékbe, de csak a differálást gyakorolja. Igen. Megpróbált a hátsó kerékbe, de haszontalan János. Szerencsé, hogy nem látom egyébként, őszintén szólva. Talán jobb is. Ő röhögve fog visszajönni, borzalmasan szar eredménnyel. Elhagyja a drónt rendesen. Innen nézve ez olyan, mintha egy méretosztálya nagyobb vagy kettő. Igen, vagy a pálya ment össze, vagy Valami a képarány Az nem arány. stimmel. Nem ugyanazt látjuk, mint amit szoktuk. De hogy ehhez képest, hogy ekkora nem megy kellemetlenül, tehát nekem ez tetszik. Hát kimerem jelenteni, hogy te nyertél. Időmérés első kör, 56 másodperc, 103 ezer. Egy másféllel. Összidő, 1 perc. Jó, hát 40 hátsó kerékkel nem Igen. tudja úgy átvinni az erőt, az látszik, nem gyorsít úgy Egyébként még ezzel a hátsó kerekes verzióval is megverte volna az összes konkurenset. ki. Még a F-150 Még az Raptort F-150-t is, a Shelby-t is, a Rangert is, mindegyiket. Na azért ez így durva. Igen. Ez azért volt jó megnézni, hogy, mert ugye azokkal a hátsó kerékkel mentetek, vagy legalábbis Nem, amivel legtöbbször. nem lehetett, például az F-150 Raptorral Ja, nem, szerintem azzal nem. Meg a Ranger Raptorral se. És figyelj, azokat megveri. Na, viszont ide érzem, hogy megjött így A hő? egy kis hő. János,
Fél, jó ötlet volt a hátsó kerék. Te is érzed, remélem. De az viszont bebizonyosodott, oké, hogy kaptál 1,5 másodpercet, de még hátsó kerékben is megverted volna az összes konkurenst. Igen. Tehát az igazi konkurenseket, a F-150, a Rangert, a Shelby, mindegyiket. Azért az durva. 56. Meg nem volt rendesen kikapcsolva a menetstabilizáló. Igen? Ó, de kár. Mert ugye először úgy volt, hogy hátsó kerék, de letiltott, mondom, valami nincs, úgyhogy mi menet közben kikapcsoltam a menetstabilizálót, és akkor onnantól volt, hogy akkor viszont elkezdte füstölgetni a gumit. Differált mindenhova. Pedig azt írta, hogy traction control. Igen, pedig hogy nekem beleavatkozott, és utána És a kör közben lekapcsolt. Milyen az erő, hogy mozdul meg? Jó, bár így ugye nagyon vicces, tehát hogy azt először fütyül valaki, hogy na azért ez már mégse, ugye ez a hátsó gumi, és akkor beérsz egyenesbe, akkor nagyon furcsa, mert így, hogy ennyire ugye nem tapad a hátulja, ugye mégiscsak egy pick-up, tehát hogy a legkisebb gázmozdulatra már hallott, hogy kapar, tehát hogy nagyon jó ötlet volt a hátsó kerék tényleg, tehát hogy... De úgy gyorsabb, mint a többi összkerékkel. Az meg az egy jó Azért, hír. mert viszonylag jó be lehet engedni a kanyarokba. Igen. Viszont, tehát hogy egy jó tempót át lehet Jót tesz engedni. neki ez a 4 méteres tengelytám. Hát meg a nem terepgumi. Tehát, hogy... Mondjuk az igaz, Igen, hogy igen. ezen a gumi az közútra való. Igen, a jog úgy ír. Na, srácok, ez volt a mai adásnak a viccesebb része, most vesznek egy nagyobb levegőt és megpróbálnak gyorsan menni. Már is jövünk vissza. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. És akkor tényleg eljön az az időpont, miközben a parkolóba érkezett megint valami szörnyeteg, amikor gyorsan is kéne menni. János, itt van velünk egy Alpin, a parkolóban meg valakinek utógyújtása van. Itt van velünk egy csodás Alpin, ami hát nekem nagy kedvencem, sajnos még nem tudtam ilyet vezetni, viszont aki eddig ült benne, az mind halálra dicséri, és én amit látok, hogy tudom, hogy mitől jó autó, az a rally eredmények, amiket ugye szoktam figyelni, hiszen azért ezzel az autóval a GT kategóriában erőtöket vernek most száraz aszfalton már mindenhol Európában, nem csak Franciaországban, tehát vannak olyan nevek, akik oda mennek egy ilyen kocsival, és az összkerék meghajtású autókkal elkezdenek remegni a pilóták. Úgyhogy biztos vagyok benne, hogy utcán is ez egy baromi jó kocsi. Mit kell róla tudnunk? Hát ugye eleve az építési mód, ugye, ami a régen a Lotusra volt jellemző, tehát hogy ugye ez gyakorlatilag tényleg sportkocsinak vagy versenyautónak épült. Tehát hogy van egy ilyen monokok rész középen, és akkor minden gyakorlatilag arra van felfűzve. Ami érdekesebb, hogy ugye ez jó sok évvel ezelőtt mutatkozott be maga az Alpin, csak Magyarországon mostanra lesz majd ugye, hogy ugyanaz a Megane RS motor van benne. Tehát igazából ebben hamarabb volt azt hiszem az a motor, mint a mi Megane RS-ünkben a bemutatáskor, tehát hogy ez kb. Egyszerre született. Azóta ugye változott főleg a teljesítményérték, mert a legején azt hiszem még csak ilyen 225 lót mondtak erre, utána ugye kijött egy 252, és ez meg egy S már, ami 292, tehát hogy elszabadult itt is azért a lóerő. Ugye 1.8 turbo, középmotoros, hátulhajt, 1100 kg, meg egy kis sallang. Meg az apró. Igen. Tehát, hogy igazából minden, meg ugye milyen alacsony, milyen jó helyen van a súlypontját, minden arra van kitalálva, hogy ezzel gyorsan lehessen menni. Ugye dupla kuplungos váltó van még benne, azt nem mondtam. Tehát opció lenne, hogy én is tudjak majd menni vele egyszer. Igen, hát de ha talizmánt le akarod cserélni a mindennapi szaladgálósnak. Hogyne, és a tetejére tesszük a kerekesszéket, persze. Csabi, te tavaly csináltál egy rendezvényt pont a Forma 1 kapcsán és a Forma 1 után, amit ugye hát sikeresen ez a márka megnyert Okonnal, úgyhogy van tapasztalatod a kocsival, mesélj egy kicsit róla. Igen, az volt itt a magyar bemutatója, hiszen azóta lehet hivatalosan is kapni itthon Alpint. És azt megelőzően kicsit járhattam is az autóval, hogy megismerjem, és nagyon pozitív élmény volt tényleg az is, hogy 1100 kg, tehát a nagyon könnyű tömege, az ideális súlyeloszlás, ez nagyon agilissá teszi az autót. Megfelelő helyen hajt. Hát persze, az se hátrány, de nyilvánvalóan pont az alacsony tömeg miatt a súly-lóerő aránya annyira jó, és alacsonyabb sebesség, tehát nem mondjuk 200 fölött, hanem az alatt simán sokkal erősebb autókkal is felveszi a versenyt. Tehát egyáltalán nem lep meg, amit mondasz, hogy mondjuk R5-ös rally autókat száraz aszfalton tudnak vele fogni, mert ott ugye a hajtás, hogy csak két kereket hajt, nem akkora hátrány, viszont elképesztő jó a súlyeloszlása. Ugye itt is a hátsó tengelyen van kicsit több súly, de azért középmotor, szóval én arra számítok, hogy jó eredményt fogunk elérni. Ugye
a gumi is teljesen újszerű rajta, nem a legsportosabb, de azért sportos. Mondjuk el 4-es Michelin, ugye? Ez nem 4S, Ja, nem ez 4. csak Sport 4. Aha, igen, de egyébként pont ilyen gumival mentünk a Megane RS-ünkkel, a miénkkel, úgyhogy ahhoz képest nagyon érdekes lesz az összehasonlítás, hozzátéve, hogy annál biztos, hogy jobbat kell, hogy menjen. Játsszuk le, és akkor ezt majd melegítsétek meg jól, és akkor nézzük, mit tud a megint egy új márka. Mert ugye ritkán van az, amikor új márka szerepelhet nálunk, de most ez megint egy új Igen. márka. Te döntesz. Janni? Én Kérdő módon, de... Igen. Igen, hát még nincs kihez hasonlítanom. Nincs. Hát figyelj, egyébként, ha kihez kell hasonlítani, ugye ez, ha ilyen konkurenciát nézzünk, hogy akkor Boxster, Boxster, én is ezt Audi gondoltam. TT, Igen. S, Z4, M104, Cayman GT4, a 718, az 45-703. és esetleg még a Z4 M40-it is talán ide lehet sorolni. RS Trophy R, 46-300. Hát az nem, azért a Trophy R az egy nagyon más kávéház. Ott a gumi nem tud annyit, mert azért azon egy semi-slick volt, ez azért csak egy Pilot Sport 4, nem is 4S. A másik Cayman GT4 ugye a fehér, az Igen. 46-666. Igen. TT-RS 46-899, de az ugye nem volt annyira jó azért a gumi. nem ezekre gondoltam. A TT-ből az S, Caymanból az S, tehát azért nem annyira hardcore, tehát azért nem a 400 lóerősök. Z4 Z4 M40 47-300. Igen, tehát ott már inkább nézegetnék. Aha. Megane-ból RS Trophy 47-4. Tehát igazándiból akkor ez a 47 eleje. De Normál azt mondod, hogy esetben ezeknél azt viszont mondanám. kellene tudni jobbat egy picivel. Igen. Főleg a hajtás helyzete. Hajtás, súlypont, Igen. súly. Eléggé komolyan pukogós hangja van. Igen. Úgyhogy szerintem vezetési élményre nagyon-nagyon jó kis autó. Hát biztos vagyok benne, hogy őrület. És ez is egy tipikus példa, hogy a súly-lóerő arány sokkal többet számít, hogy most hány százezer lóerős meg mit. Milyen hőmérsékletünk van? Hőmérséklet? Mert egyébként kicsit melegebbet érzek a hátamon. Hát ez 22 fél van most. Akkor nem változott. Nem, tehát körülbelül ezt tudja most is. És egyébként azon a rendezvényen leendő ügyfeleket vagy potenciális érdeklődőket hívott meg az importőr, és Mi volt a visszajelzés? mindenki nagyon oda volt érte, hogy fú, mennyire játékos, milyen jó élmény vezetni. Tehát mosolyt csal az arcukra. Hát meg már azzal is, ahogy kinéz. Különleges. Utcán Különleges is a egyébként forma. nagyon megnézik. Igen. Mondjuk ez a szín az egyik Ez a legjobb szín, hát hozzá ez gyönyörű, szerintem. gyönyörű. Metál, csillog. Igen. És még lehet hozzá különböző kiegészítőket kérni, mint karbontetőhéj, meg könnyített felni, meg még van egy-két dolog, amitől még Egyedibb, meg talán még sportosabb, még sportosabb. egyedibb, még kicsit könnyebb. 75? Elindul. Azért arrébb ment, igen. Egy átlagos autónál mindjárt megy 20-szal gyorsabban. Igen, és nem lassul le a kanyartól. Tehát itt azon nagyon nem mindegy, hogy a Igen. kanyarban ugyanolyan gyorsan történik minden, mint az egyenesben. Ez nagyon jó idő lesz. De megnyúltak a második részén az egyenesnek. Igen, Igen. ott indult el úgy rendesen. Nem mentem a rallycrossos körre, csak majdnem. Az ézeg mozog az autó, az látszik. Igen, az látszik, hogy azért dolgozik vele. Vezetni kell, de hát az a jó. Hát ti azt szeretitek, persze. Hát hogyne, alapvetően Meg egyébként, ha valaki ilyen autót vesz, az igen. az vezessen. Akarjon Tehát már ugye ez a vezetni, vezetési igen. élményért veszi. Ha nem, akkor vegyen villanyt. Villanyból is van, amit jó vezetni, Persze. csak tök más.
én így nem kategorizálom, hogy a villanyt rossz vezetni, a villany más. Hát nagyon kíváncsi vagyok, mert nagyon agilisan mozgott. Nagyon. Időmérés, első kör 46,370 ezred. Ó, Összidő, 1 perc, 28 másodperc, 280 ugye 4000-de van a RS Trophy R. Amire mondtad, hogy azzal ne is akarjuk Igen. még. Igen. És akkor megveri a TTRS-t, Meg. és gyakorlatilag megveri a Cayman GT4-en kívül még az automata GT4-et is. Olyan nem volt, hanem még az előző. Az előzőt, a Igen. 46-666. Igen. 3 tizeddel. Tyű. Igen. RS Trophy R ezredekre. És gyakorlatilag a 718-as Igen. Igen. Ugye az Ja, igen. volt. És a 718-as Cayman GT4 az egyetlen olyan formátumú autó, amit tudná gyorsabbat menni, de az előző az már kap 3 tizedet. Igen. Igazából szerintem egy jobb gumi lenne rajta, sokat segít, most még sokat elcsúszka, és főleg az elejével ugye láttátok, és azért mentem ki felvezetőkörben, az elejét nem sikerül megmelegíteni. Akkor viszont mennyi? De összességében most már jó szerintem, tehát hogy ha meleg, akkor egész jól lehet vele kanyarodni. Itt a gyors átmenet Ott hallottuk, hogy azért volt feladat. volt, tehát ott mindenkire két irányba kitört, tehát hogy ott volt, és utána egy picit le is csúsztam. Tehát hogy a gyors kanyarokban egy kicsit instabil, szerintem csak ezen a gumin. De ez tehát, a gumi, igen. Ez egy kicsit ilyen nyeklika, vagy igen, szemiszlik. hát olyan, ami Szemiszlik. merevebb az oldalfal, inkább azt mondanám, mert ezen egy kicsit tehát a kocsi sokkal keményebb, mint maga a gumi. Aha. Menjél, Csabi. De hát így is szenzáció. Igen, amúgy iszonyat. Hát még a fehér Caymannal, aminél jobbat ment, azon is szemiszlik volt. Igen. Megveri az első R8 idejét, összes Golf 7, M2 Competition, és a 912 GTS-sel van egy szinten. Ott 600-at. Pedig mondom, nekem ott voltak most hibák, tehát ezzel lehetne jobban menni. Az Exige 410, az csak 2 tizeddel volt gyorsabb nála. Szerintem az fogható. Hát így is tudtuk, hogy ez egy nagyon jó autó. Szerintem ennél nagyobb teljesítménye nem annyira jó. Tehát most még úgy van, hogy egy csomó kanyarból pont ki tudsz gyorsítani ilyen határon, hogy nem áll keresztbe. Persze itt előttetek pont mentem egy pici keresztet, de könnyen össze lehet szedni. Átraktam a hátsó kerékhajtásúak közé, ott 18. De hát ebből a 18-ból mondjuk 15 versenyautó van előtte. Igen. Nagyon jó kanyar, bejárati tempó igazából. És ugye ezen még egy jobb gumi még sokkal többet segítene. Annyira vicces nézni ilyenkor, hogy 7-8 tizeddel gyorsabb, mint az összes Ferrari, ami itt volt. Például. De mondom, ez nagyon jó, könnyű, és Meg nem ez túl idevaló, erős. vagy inkább idevaló. Igen, a Ferrari-kkal az a baj, hogy egy ilyen szűk Gyorsabb pálya kell, kigyorsításokhoz. Tényleg egy csomó helyen odalépsz, és akkor pont csak húzza a fenekét, nem az van, hogy keresztbe áll, mint az őrül. Nem hiányzik a kéziváltó? Nekem nem. Kicsit hogy furcsa, én hosszabbra hagynám magát a váltók, mert már csomószor ugye messze van a fül, tehát vissza kellett nyúlnom, el kell vennem a kormányról a kezemet. Aha. De úgy most a kérdésem arra vonatkozott, hogy összességében. Gyorsabban vált, mint mi váltanánk szerintem. Már annyira jó az igen. azért dupla-duplung, igen. Tehát, hogy ez már az a kategória, hogy ezt már nem tudnád megcsinálni jobban. Csabi kicsit mozgatja. Szerintem nagyon jó kis játékos. Jól vezethető, tényleg. Az első pillanattól. Megán RS-hez képest mennyi az árkülönbség? Sokkal drágább azért? Sok, persze. Hát azért ez egy... Nyilván ez egy egyedi dolog, igen. Hát meg ha látod a köridejét, akkor ez ilyen közelebb áll a Trophy R-hez. Igen, hát mert azzal megy egyformát, igen. Meg egy... De szépen gyorsít ki. Csabi élvezettel közlekedett. Igen. Időmérés, első kör 46,777 ezred. Te nyertél. Összidő 1 perc, 28 másodperc, 314 ezred. Hoppácska, viszont ugyanannyit visszahozott a második hát körön. mondom, én azt elrontottam. elcsúszkáltam.
Tehát 4 tizedet kaptál, vagy kapott az elsőn, viszont azt a másodikon vissza is hoztam, mert a második 2 körötök meg mága. Csabi, még nyom ki részből, akkor nem ilyen hangos. Hogy? A részből nyom ki. Ja, jó. Vagy így jobb. Barátkozóssá váltam. Igen. Kicsit gurulni kell még vele lehet. Ja. 4 tizedet kaptál az első körön, amit visszahoztál a másodikon, és a 2 körötök az nagyjából 1000-re azonos. Aha. Ugye ez is 46-os kör, 46-700. Nagyon-nagyon szép volt, nekem nagyon tetszett. Kicsit jobban mozgattad a hátulját, mint a Jani, gondolom direkt. Milyen volt az élmény? Volt benne egy-két apróbb hiba valahogy, nem tudom miért. Nekem pedig pont az első körnek a vége, itt a kigyorsítás nem volt túl jó, meg a második körben az átmenet is, az se tetszett igazándiból, tehát ott nekem pont az eleje nem fordult úgy, ahogy szerettem volna. Egyébként meg tök jó a súlypontja, tehát tényleg, ha jól be tudod rakni a kanyarba, olyan gyönyörűen finoman sodródik a hátulja, elképesztő jó az egyensúly az autónak, és utána, ha visszalépsz a gázra, akkor nagyon szépen kordában lehet tartani ezt a sodródást, úgyhogy ezt az autót lehet vezetni, azt gondolom. Meg kell is. Meg kell is, de lehet is, szóval hagyja magát, és ez unikum. Mit gondoltok az összeredményéről, hogy hát tényleg, ha csak átteszem a hajtásban a hátsó kerékbe, nagyon-nagyon minimális. Tehát tényleg a Lotus Exige van előtte gyakorlatilag, az M2 Competition-nel 2 darab ezred a különbség, és egy 718-as. Hát az Exige 2 tizedre van, igen. A kétszer ilyen drága, 410 lóerős. Hát meg ha ugyanolyan gumi lenne, mint az Exige, akkor ez lenne erőrébb. Arról nem beszélve, hogy a semi-slicken volt. És azért mondom, hogy ja, nem gyakorlatilag már Gézával megbeszéljük, hogy majd semi-slicken is visszahozzuk, vagy szerzünk rá. Innen szólok, Géza, hogy elfér még a garázsba a talizmán mellé. Inkább növelem a garást, érted? Nem probléma. Srácok, gratulálok, köszönjük szépen. Nektek is, hogy itt voltatok, keresetek bennünket Instán, YouTube-on, Facebookon, jövő héten meg találkozunk, sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.